Derelict és Assassinate. Mehet. Fogadd el, Zsoca! Mondom, fogadd el. Nem. Assassinate. Ja. Tisztán vagyok feladni. Szexuális hangunkat is felveszi. Mindent. De utána azt kiveszi alóla, nem? Ah. És akkor lesz egy olyan rendezői változat. Ha meg benne hagyom, tudod. Ja. Jó, a zene alapmenő beszélő. Ja. Legjobb. De jó Isten, ezek de csúnyák itt. Itt a hagymaja. Majdnem sikerült. Ah. Üvölt már megint valami, ez Lefantis. Megírja a Juggernaut. Már megint üvölt, de én ezt nem értem, hogy lehet ez. Hogy ilyen hamar jön. Én azt tudnám. Itt van már megint. Elkezdi, hogy azt a fejdegesítetted a Juggernautot. Jó munka. Istenem. Ilyen kedves. Igen. Úgyis én ütöm le, érted? Tehát, és hát mi ütjük le. Az már mindegy. Ja. Megelőztük, hogy igen. Ja. Na, hol van, dugd ki a fejed, ne segíts. Itt sikoltozik. Hol van? Nem látom. Azt látom, hogy hol van. Itt van. Na mi van? A másik is van? Jó, ez meg rám élet. Már megint. Hát nem igaz. Engem nagyon szeret engem. Ez így vicces volt ez a... Ilyen spamoló, itt a levegőben volt, nem volt. Nyisd csak ki a szárny, nyisd csak ki a kis huncot. De hülye hangja volt. Ja. Ilyen elhalós sikoly, tudod? Ja. Kicsit Nyisd ki a pofid, nyisd ki. Ő kinyitotta. Ah, láttam. Nem mondhatom, hogy olyan nagyon-nagyon irdatlan mennyiségű. Jajaj. Kéne nekem energy valahonnan. De még pont volt egy Iron Skin. az mák, nekem 25-ön van. Kéne még egy 25-ös blokknyi. Persze, ilyenkor fogja. Hát ez így van, tudod. És ezt megsorozom. Jaj, pápá, szia! Ha majd innen fog jönni. Á, megvan. Királyos. Még lenulláztam magam, de kit érdekel, fenn van az Iron Skin, tudod? Jaj, megjött már a nyomorék.
Végeztünk már egy fejjel? Vagy Nem, még még. nem? Most csak ez a buzi, nem? És erre belém dobni. Itt van a takarós. Takarós! Mindig betakarózik. Ez izé, Júj. ez ilyen Timós volt Ja, a gombáit. igen, spórákat szórja szét fele. Ez meg csak gondolkozik. Tovább nincs. Itt van már, de én már egyből támad, hát én még ilyet nem láttam. Le lehet esni a lyukig? Nem. Ó, de jó lenne, hogy utánok ugrani. Ja. Így meglovagolni, mint Herkules, tudod. Kéne energia elég sűrűsen. Aha. Dettó. És már Iron Skin sincs fenn. És az életem, hogy megy. Persze. De még valami szíve is van energiát. Én mondjuk kaptam 60 ammót. Tehát Meg csak gondolkodom. aha. Hát ne életet adjam, már nem energiát. Tudod, az már nem is kell, minek? Ez majd ad. Nem érhet. Aha. Hát nem adok. 20 ammó. De az a vicces, hogy az egészben, tehát hogy nulla energiám, mondjuk most 25 lett, de mindjárt elszipákolja valami tuti. Adott energiát, de olyan áron, hogy közben szívja az élet. Ja. Elment. De most meglehetősen lassan megy. Mert nincs energia és azt keresi. Ja, lehet. Oké, megvan. Nekem már van. Fel tudtam tenni az Iron Skin-t. Én is. Király, akkor most már Most kicsit már jó. sorozzuk meg ezeket a szerencsétleneket. Persze, dobd rám úgy kell. Aha, igen, és ráadásul a legtrágyább fejet kell. Elment. Takarós. Ja. Na, takarósz ki. Persze, hogy a másik olyan koordén ki. Ennek most gatya, nem? Nem még. Még nem. Még egy kört még kibírja. Nem, még sír, mint valami kisgyerek. Ez kitakarózott közben. Meg el is ment. Na még egy kicsit. Á, nem. Nem nyitotta ki szép kis szájacskáját. Itt a takarós. Na. Ne csak nézegesse, hanem valamit csinálj is. Jó, hogy nincs Iron Skin. Szépet belém vágottak is sokat. Ezt láttam, mennyit sebzett rád? Olyan 20-at lecsapott szerintem. Persze, spamnolod belém. Aha, ez jó, igen. Ez most meg Én is így gondoltam. A törölközős? Nem. Másik. Másikat leütötted? Nem, mert kifogytam. Maradt egy minimális HP. Én a törölközőset amortizáltam le szerintem. Igen? Ha. Oké. Easy. Meghalt. Melyik a... A pofa húzozatok. Ja. A töltsés is szerintem. Megtörölközött, ezt elmondom. Ja. Hát csak ez a nyomorék maradt. Ezt úgy gyűlöm, az összes közül ez a legokádé kap fej. Ez
sebezés alig lehet. Aha. Megnézem már, mit írtak közbe. Csak nyugodt. Scheiße. Oh, weil ich hab dich lieb, meine. Tschüss. Jó van, na ne idegeskedjetek, itt vagyok én. Túl sokat nem sebeztem rajta. Hol van? Nekem az a legrosszabb, hogy mindig ilyen lehetetlen helyeken tűnik fel. Hopp, itt egy balhé. Meg egy orokinszel. Zsoca! Rohagy, itt az orokinszel. Valahol. Ó, szakadj meg! Ugrálok, mint a picsa, és egyszer csak rám élet. Hát kösz. Úgy örültem, hogy végre tudok egy orokinszelt nyújtani neked. Nem tényleg, persze. Ja, királyság. Egy darab az olivánok is. Nem tudom, nem néztem még meg. Na, hajj meg! De még fél hátja van neki. Most megsoroztuk azért egy kicsit. Ja, csak így. A legközelebb kijön, elnyom az ötöst. Most. Ilyenkor Gyere csak lényegtelen, ide. hogy milyen pozícióban sebzi. Hát nem, az a baj, hogy nem sebzi. Na most például elment és hiába nyomtam az ötöst. De meg nincs golyó. És Jó. hát még van csak. Nekem most van 430, tehát egészen jól állok. Megérte ott elszaladnom, mert engem ügyelt. Viszont ez Neuroz farmnak sem utolsó, mert eddig már adott 2-t. Nekem egyet. Persze. Elkezdi, move and strike, we have to win this. Hát kösz. Szerinted mit csinálunk, hülye gyökér? Állunk egy helybe és várjuk, hogy megöljön. Megvan magát. Aha. Hát úgy dönt, hogy inkább már nincs kedve tovább élnie, mert olyan csúnya, mint a picsa. Hát, Megmondott, hogy nem spamol belém biztos. ja. Ó, Istenem, nem igaz már. Fogyott. Nem, épp akkor töltött újra, amikor nem kellett volna. Igen. Megszokott hiba. Ja, Ő ott most kit látom úgy a falban, nem tudom. nem tudom, szerintem úgy nem tetszik neki a dekoráció és igyekszik. Le akarja szedni. Ja. Hülye akar. Most akkor átrendezzük ezt az épizabát! De már megint a De fal. megint a falta. Nem, ott voltál és igazából még a hologramodat látja, vagy nem tudom, szagodat érzi. Ez nem lesz ennek. Mondom, jó vége. Éreztem, hogy nem lesz ez annyira jó ötlet így. Csak az a baj, hogy megint olyan hülye szögben van. Most tudom, Kezdjük ott, hogy háttal volt nekem. most tudtam ütni. Pont van ennyire lehet, Aha. szükség lesz rá. Tudtam tenni egy Iron Skin, tehát ez már megérte. Jó van már, ne siránkozzál, fiam. És ilyenkor, úristen, de rossz. Mennyi HP-ja van? Nem sok HP-ja van, már mindjárt meghal. Megint belém spamolni. Nem, most engem akart, nem, téged akart. Tetszek neki. Megvan? Még jó, hogy randira nem hívott. Megvan. Jajjaj. Gyors, szedjük össze, ami még van, ilyen energia, meg ilyen vacak, mert aztán úgyis teleportál bennünket le. Aha. Se energia, se golyó, se semmi nem. Nem, ott volt egy 20-as rifle ammo. Hát, Meg most itt is 40. Oké. Na. Hol a kedvenc fejünk? Itt van. Most itt szaladgálok körül. Törölközőset? Melyikkel kezdünk? Én törölközőset elkezdem. Jó, én addig szedek valami dolgokat. Oké. Fogom. Nincs. Na, És jön felém. Úgy. Mutasd a törcsidet. Ez az. persze, fogy ki. Na, Hát te meg. ez az. Éreztem, hogy oldalról valaki üt. Videókártya. Nem mond. Komolyan? Aha.
Istenem. Hát, ha visszadob. Hát ha. Azt írja left the squad. Még épp az előbb akartam mondani, mikor még nem dobott ki, hogy most milyen jól viselkedik a géped. Lefelé nincs. Pedig este hogy bírta? Ja, lenyomtunk vagy 5 menetet a nagyobbból, érted? Pedig ott azért sokkal több grafikai elem pillant be. Hát igen, pláne amikor ilyen rengeteg jött, érted? Hát akkor kénytelen vagyok ezt most egyedül leütni. Nem is tudok már visszamenni. Nem tudom, hát meg próbáld meg, hát ha engedélyezi. Jó, mondjuk most meghaltam, de... Ennél lejjebb már hova benyomok magukat. Aha, hát már nincs egyszerűen lejjebb. Mondjuk még lenne. Igazából. Még lenne mit állítani, de nem tudom. Hogy ez miért vicces neki. Ó, visszadob. Király! Beírta, hogy Joey Squad. Aha, De legalább teli lesz a bortól. ja. Mínusz egy fej. Igen, Aha, akkor már csak 2 maradt. igen. Jaj, valami mutáns trutyival lettem pedig. Dob ki a tölcsit. Nem, ilyen vicces grafikai elemek vannak, még beizélve. A tölcsist már megöltem. Nem, a tölcsis az még itt van. Az hogy van ott, amikor azt leöltem? Várjál már. Nekem így össze van bagolva most az egész pálya. Az nem, a tölcsis az már nincs ott, a másik van ott, a Nekem így össze. szenvedős. Itt van egy fejbe fagyva a levegőbe. A tölcsiset ne lőd, mert annak már gatya. Emelvényből lehet jobb. Persze. Csak az a baj, hogy ezt kéne előbb leütni. De hát én ütöm ezt a fejét, ezt jó. Oké. Meg addig elkapom ezt gyorsan. Oké, mínusz egy fej. Jó, de megijedtem, egyszer csak rám élet valami nagyon csúnya, nagyon hangos izé. De az a kis buzi meg itt leütögélt a Iron Skint. De már megint itt vannak geci. Lemegyek energiája. Oké. Lehet nem árt. Jó van már, ne ütögessél. Mit hiszel magadról, hülye gyökér? Gyere ide mellé, mit vagy? Igen. Adtam egy buffot, de most nem akar, ott van, király. Szerintem. Na, nyisd ki. Mondd, hogy áááá. Fogyik a HP elég jól. Aha. És elég gyors írom bűtöget. Iron Skin problémá. Jó, hát igen. Jó, hogy bejött egy elém. Megvan. Halt. Aha, gatya. De hülye hang jó. Nem tudom mit érzed, de hogy nem jó, az is biztos. Szutykos reboundot adott, hát nem igaz? Közben izét szat. Micsodát? Hát ez egy napkod, ugye ezt koordinátát. De hát van vagy 10 izénk, kulcsunk. Igen, nekem is. Itt egy
játék. Ja. Játék. Kibaszik vagy. Na mit ad? Remélem. Isten. Cassis. Jó, ott 3 orokinszál. Ja. 2 orokinszál nekem. Király. Fog menni a videó, ami Most állítom le.